Sziasztok, én ZT vagyok, Sziasztok, én Spabi. és ebben a mai videóban elkezdjük a rendszimulátor első évadát. Na, ahogy látjátok, már egy kisebb farmunk van, tedd el azt, és egyre jobban épül itt az egész. Tutoriálokat már megcsináltuk. Ja. Az ötlet a videózáshoz a KD csapattól jött, szóval próbálunk arra törekedni, hogy jók legyünk. Az esetben gyorsan is nappal legyen, elkezdem aludni. Mit csinálunk annak? Vadászunk. Mivel kell a pénz, ezért elmegyünk vadászni. A húst. Most itt megtűzöm neki. Na bocsánat, hogy nem volt hang. Menni kéne rendesen. Itt van új valahol a út. És Paki valahogy bármikor, máskor valahogy egy más úton jöjjünk már fel, jó? Valahogy máshogy. Én hozom a dobozt és akkor odaadom neki. Csak dobáld ki oda valahol. Igen? Ezt mondod? Ja. Aha. Hogyne. Jaj, az jól ment. Add már ide. Jaj. Állja, hogy kell ezt csinálni? Nesze. Ez a bája. No. Csak 200-ot. Menjünk, kövessük meg a nyulait. A nyulait? Itt van valahol úton, itt kijössz. Várjál, Itt vezetek, kijössz hagyjad, előbb. vezetek. Hát nem kell, úgy is kell hozni gyalog, úgyhogy kocsi az úgy. Az idé. Nem tudod betenni a kocsiba. 2 van. Siessé. 1, 2. Meg kell lőni őket, vagy be kell izélni? Kell fogni őket kézbe. Ja. Azért mondtam, nem kellett Sziasztok, volna hozni Nyuszi. akkor. Nem, de mert szaladhatunk vissza megint. Miért most ezek hol vannak? Ahol ott. Nincs ez semmilyen nyúl. Nézd a földet. Itt van egy, megtaláltam egyet. Jó van, hozzá. Jaj, menj már hülye! Farkas! Jaj! Most azt szedjed a nyugat. Várjál már, farkas. Hozzá a húst. Hozzá a húst. Nem tudom, aztán meg elízil a nyúl. Várjál, ott hagytuk a izét. Várjál, hol a másik nyúl? Lehet valahol itt lejjebb van. Valahol. Én itt találtam meg enyémet itt fönt. Te fák között. Itt van, hallottam valahol. Én is hallottam. Itt van, itt szalad. Na jó, van, vigyük vissza. Nem tudod letenni a kocsiba. Nem tudom. Úgyhogy ezt kézbe hozzuk.
Engem szalad a nyúl! Hó, gyere vissza! Spagi, szalad a nyúl! Kapd el. Megvan. Meg jöhetünk vissza az autóért, ez most komoly. Aha. Ezzel is kapunk piszt. Aztán meg megyünk tőlünk, elvállalunk egy másikat. Ilyen medvéket kell lőni majd. Fú, az mondjuk jó. Az is jó piszt kapsz. De viszont ahhoz már kapunk nagyobb puskát is, ha minden igaz. Ja, de csak azt akkor, ha megcsináltuk a izét. Ölés. Dik, te már hogy vagy ott? Mit csináltál, hogy te ott vagy? Hát én a hegyen jöttem le. Én is itt jövök a hegyúról. Egy, és akkor még... Itt, Na. itt van még. Akkor az még jó lehet. Spagi, hol tartom? tudod, Mennyi elvállalok. pénzdél? Várjál. 400. Shotting Ja. Predator. Várjál, rakd le. Még elbírod neki? Nem. Spagi, Hm? nézzel egy kicsit arra. Én megyek, visszahozom a kocsit. Jó, van menjél. Egy darab hús. Ezt elrakjuk. Addig vállalok egy munkát. Elvállaltam. Milyen munkát? 5 medvét meg kell ülni, vagy vagy kutyát, vagy mi az, elveszett kutya, vagy mi az. Mint előbb Predator. ültél meg itt a hegyen. Azaz. Ja, olyat, Mit elő? azt nehéz Aha. találni. Hát azt nehéz tudom, de ott a boltnál szokott lenni medve. Bent a városba. De meg Oké. mellett, vagy mi az. És kacok, először is annyi lenne, hogy ezen a csatornán valószínűleg roleplay szerverek, Rail és Poliszimulátor fog életbe lépni, Vagy, És vagy egy- FS25. az is lehetséges, és Ready or Not is lehetséges ezen a csatornán. Szóval nyugodtan lehet ezekkel a játékokkal keresni, lehet jönni játszani, lehet szerepelni a videókban. Állj meg, Józsi! Elfűtem! Józsi, Fékezek. ezt Fékezek. látom, hogy fékezel. Na akkor... A Így dobozért vissza menjünk már műtőládai. vissza. Igen, azt akartam mondani. Jaj. Na, itt vagyunk. Na várjál. Na de viszont kacok, mi is el is köszönnénk. Én ZT voltam. És Sziasztok!